ennyire még nem mélyültem el a meditációba, hogy most először láttam a harmadik szememet, és ezért nagyon boldog vagyok. Ez az egész hétvége, amit itt eltöltök, feltölt energiával, igazándiból egy ilyen relaxált állapotba kerülök, segít nekem elengedni az egész heti stresszt és feszültséget, ami a vállalkozó léttel együtt jár, és feltölt a következő hétre. Egyedül jogázni is lehet, és sőt, én rendszeresen gyakorlom is, mind a meditációkat, vagy a hajnali szádhanákat, ezek a reggeli kundalini gyakorlatok. De hát azért a csoportban való jogázás nyilván az energiák összeadódásából adódóan egy még magasabb szinten tudják ezt a rezgést beindítani, vagy működtetni.